Nyáron a belvárost ellepik a turisták. Sokan közülük kerékpárral érkeznek, de gyalog mennek haza. Az olcsó hátizsákos panziók, hostelek tárolóit ugyanis a tolvajok is gyakran látogatják. Drága kerékpárok várják őket gyenge vagy semmilyen lakattal, és a sértett nem fog a rendőrséggel bíbelődni. A legtöbb hostel pedig bérházakban működik, ahová aránylag könnyű bejutni. Az 5. kerületi Bécsi utcában egymást érik az ilyen turistaszállások. Az egyik kis panzió tulajdonosa jelezte, hogy szó szerint naponta jönnek hozzájuk besúranó tolvajok. Vajon mit szólnak, ha egy tigrissel találják szembe magukat? Veterán csalikerékpárunk örömmel vállalta a feladatot. Lakatra ezúttal nem volt szükség. A lépcsőház zárt magánterület, a kapun csak kóddal lehet bejutni. Ha innen lopja el valaki, az jogilag ugyanaz, mintha zárat tört volna. Lépcsőházakban és udvarokon nem szívesen helyezünk el csalit, még azokban a házakban is, ahol sorozatosak a betörések, valójában hetek, hónapok telnek el az egyes esetek között. Itt azonban igaznak bizonyult, hogy folyton járnak a tolvajok, csak néhány órába telt, mire megjelent egy. Alapos munkát végzett. Nem tolta el rögtön a kerékpárt, előbb szétnézett a házban, csak kifelé menetült fel új szerzeményére. Jó nagy túra következett. A tolvaj áthajtott Budára és délnek indult, még a Kampónán is túl. A rendőröket hívni sem kellett, mert belefutottunk egy igazoltatásba, és mikor elmondtuk, mit csinálunk, azonnal jöttek segíteni. Így jutottunk el ebbe a csendes 20. kerületi utcácskába. Rádiós keresőre nem is volt szükség, a GPS pontosan a házhoz vezetett. Jó estét! Jó estét! Rendőrség, 22. kerületi rendőrkapitányságról főtörzsőrmester vagyok. Az uraknak elloptak egy bicikliét, GPS jeladó volt benne, és ide jelzett be. Igen. Szeretnénk átnézni a házat. Megkérdezném, hogy itt van-e az a bicikli? Lehetséges, hogy itt van. Ja. Miből gondolja, hogy itt van? Vagy lehetséges, hogy itt van? Nem tudom, lehetséges, hogy itt van. Térjünk a tárgyra, önvittál? Tessék? Önvittál a biciklit? Lehet, hogy én igen. Na, akkor mutassam meg, hogy hol van, jó? Hol van a bicikli? Egyedül van itt van? Ilyamba? Ilyamba kéne valahogy majd betenni. Augustin, miért loptad el a biciklit? Arra mentél és eszedbe jutott, hogy el kéne hozni? Nem tudom. Megláttad és megszeretted? Hát de csak tudod, hát felnőtt ember vagy. 30 éves elmúltál, nem tudtad, hogy a máséhoz nem nyúlunk? Bálint Augustin azon ritka elkövetőink egyike, akiknek ez volt életük első bűncselekménye, legalábbis eddig még sohasem bukott le. Ennek örömére semmilyen büntetést nem kapott, akár csak a 17. kerületi Molnár János, az ügyészség ellene is 3 évre felfüggesztette a vádemelést. Másnap ismét kitettük Tigrist ugyanabba a lépcsőházba, és azt kívántuk, a következő tolvaj adjon izgalmasabb feladatot, de ne menjen vele ilyen messzire. Kívánságunk jobban meghallgattatott, mint szerettük volna. Íme már is itt a következő ügyfél, ő is rutinos volt, tudta, hogy a házban működő nyelviskola csengőjére azonnal nyitják a kaput. Tigris elindult, a Spybike riasztott, ám GPS pozíciókat hiába vártunk.
A kerékpárt ugyanis 2 percen belül ismét zárt helyre vitték, és a nyomkövetőnek nem volt ideje beindulni. 500 méteren belül vitték be egy épületbe a környéken. De vajon hol? A GPS nélkül csak annyi volt biztos, hogy a kaputól merre indult. Szerencsére nem volt minden veszve, hiszen a Spybike a mobil hálózatcella azonosítóit is elküldi. A tolvaj valószínűleg a Károly körút felé indult, mert a jeladó egy itt álló bázisállomásra jelentkezett fel, majd rövidesen az Asztóriánál álló irodaház tetején lévőre. Az utolsó adatok szerint a Spybike gyenge térerőt észlelt, tehát egy pincében vagy hasonló helyen kell keresni, ahol rossz a vétel. Igen ám, de ez még mindig kevés. A bázisállomástól 100 méteren belül bárhol lehet, ami több tucat házat jelent. Elsőként abban az épületben kerestük, ahol tavaly már nyoma veszett egy csali kerékpárunknak, a Lopeusnak. Az egzugos épületet már jól ismertük, de ismét hiába keresgéltünk benne. Vagy nem itt volt, vagy olyan helyen van, ahol a falak árnyékolják a rádiós irányadót. Több óra keresés után feladtuk. Ha nem találjuk Tigrist, akkor meg kell várni, míg a tolvaj előhozza. Ha elindul vele valahová, beindul a GPS, és utolérhetjük. Eltelt 1 nap, majd 2, 3. Már a 4. napja vártunk, de a tolvaj csak nem akart kerékpározni indulni, de még csak meg sem mozdította a kerékpárt. A Spybike továbbra is rendszeresen jelentkezett, és mindig ugyanazt a cella azonosítót közölte, továbbra is nagyon gyenge térerővel. Az akkumulátor feszültsége azonban napról napra csökkent. Meg kell találni Tigrist, mielőtt lemerül a nyomkövető. A mobilhálózati cellainformáció a közhiedelemmel szemben csak nagyon pontatlan hely meghatározást tesz lehetővé. Egy-egy bázisállomás több 100 méteres körzetet szolgál ki. Csak hogy a Spybike nem csak azt a mobilcellát azonosítja, amelyben tartózkodik, hanem a szomszédos cellákat is, és azok térerejét is méri. Ha tehát feltérképezzük az Asztória környékén a mobilhálózatot, és megkeressük azt a pontot, ahol ugyanazok a cellák észlelhetőek, ugyanolyan térerővel, mint amit a Spybike lát, akkor közel leszünk Tigrishez. Ha ez egy épületben van, akkor ott kell keresnünk az eltűnt csali kerékpárt. Térképezés közben azonban érdekes eseményekbe ütköztünk a Kiskörút forgatagában. Takarodj megint a picsába! Csináld csak! Csináljál! Mert az előbb fogta, azt szépen ráütött a pici az autómra. Csináljad csak! Aztán nekem meg kirúgom a kezedből, jó? Ott van rendben, miért jó, hogy verekszel? És te miért jó azt, hogy te meg fölveszed másnak, ha? Az miért jó? Az neked, hogy verekszel az Takarodjál el innen, te fasz. Jó, akkor most szólok a rendőrnek, Megvárom, mehet. hogy te itt verekszel. Melyik a kocsia? Akkor szólj neki, amikor az autómra ráüt, jó? Másnak a mit tulajdonára. És te mit Aztán verekszel? meg még ő pofázik, te meg mindenhova beütöd az orrodat. Takarodj el innen. Nyugi van. Takarodj el innen. Ez a kokszos barom nem csak erőszakos, hanem tolva is. Mint később megtudtuk, 99 rendbeli internetes csalás miatt folyik ellene büntetőeljárás. Felvételünk nyomán begyűjtött mellé egy garázdasságot, illetve egy közúti veszélyeztetést, ugyanis nem a kerékpáros ütött az autójára, hanem ő ment neki. A próbarendszámmal való visszaélés szabálysértését már csak mellékesen írták hozzá mindehez. Az anyós ülésről üvöltöző némber pedig ő volt. Ha mindketten ennyire szeretnek kiabálni, hát majd a börtönben megtehetik az üveglap két oldaláról. Két nap keresgélés után sikerült behatárolni, hol lehet Tigris, valószínűleg ebben a házban lapul. Szerencsére az Asztória 3 kerület határa, és ez a sarok a 7. kerülethez tartozik, ahol a rendőrség Budapesten szokatlan módon komolyan veszi a feladatát. Elmentünk segítséget kérni a kapitányságra, és rövidesen több autóra való rendőrrel tértünk vissza. Tőlük megtudtuk, hogy ebben a házban valóban lakik egy ismert drogdíler, talán neki adták el a kerékpárt. A 19. században épült bérház alatt egy még régebbi pincére bukkantunk. Az egzugos labirintus messze átnyúlt a szomszédos épületek alá. Mintha legalább 50 éve nem járt volna ember odalent, de nem is csoda, Lovecraft is sírva menekült volna erről a helyről. Tigris azonban nem volt sehol, mégsem itt rejtették el. A nehéz rejtvényekre azonban gyakran pofon egyszerű a válasz.
Keresgélés közben többször is gyanakodtunk erre a kerékpárüzletre, de csak utolsó lehetőségként próbáltunk náluk használt kerékpárok után érdeklődni. És nicsak mit találtunk. Az üzlet tulajdonosa készségesen visszaadta ellopott kedvencünket. A tolvaj azzal a mesével állított be hozzájuk, hogy munkatársai folyton leeresztik a kerekét, ezért inkább eladja a kerékpárját. 25 000 forintért vették meg tőle, ám természetesen személyi igazolvány ellenében. Az eladó rögtön felismerte a tolvajt a rejtett kamerás felvételen. A nyomozás ezzel le is zárult. Az 5. kerületi rendőrök néhány nap múlva elfogták a tolvajt, Farkas Dénest, aki természetesen visszaeső volt. Gyorsított eljárásban 1 év letöltendő szabadságvesztésre ítélték. Kóborló tigrisünk néhány nappal később újra bevetésre indult. Akkor azonban még nem sejtettük, hogy ez az idegborzoló 1 hét semmiség ahhoz képest, ami legközelebb várt rá. Erről azonban már egy későbbi epizódban lesz szó.